És ha minden jól megy, újra élő egyenes adásban. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 20. részénél Sokotóval az 1897-es években, ahol éppen egy miniatűr hűbéres lázadást verünk szépen lefele. Jó, a bürokráciát azt lassan rendbe vágjuk, és vége is végre ennek a drága jó lázadozásnak. Na, mi lenne, Massina, hogyha te most már így elfelejtenéd ezeket a lázongásokat, és, és most már jó lenne, hogyha úgy elég lenne most már így ezekből a dolgokból. Szulfur. Építsünk hozzájuk. Most lehet, hogy nem kéne, hanem inkább az ópium, hogy legyen meg mindenféleképpen, mert annak nagyon tudnék örülni. Hát lehet, hogy Massinát most már be kéne annektálni, lehet, hogy nem lenne butaság. Na mindegy, bürokráciát azt közben rendbe vágjuk, és akkor haladunk is tovább a játékban. Na, nagyon jó, végre a törvény átment a szövegezés fázisába. Jó, pénzünk az van, hála az égnek. Szóval azzal úgy nagyon problémánk nem lesz, és a bürokráciánk is végre valahára helyre rázódik. Nagyon jó. Jó. Oké, király. Na, akkor viszont. Mi lenne, hogyha... kipróbálnánk az, hogy elkezdünk most már az üvegiparra is ráfeküdni. Tényleg, még mielőtt üvegipar. Lőszerek hogy állnak? Rendben vannak. És azért vannak rendben, mert ugye támogatva van. Így van, gyártják az összeset. Jó, azzal úgy különösebb probléma nincsen. Jó. Mi lenne akkor, hogyha? Nézzük át, hogy miből van hiányunk. Még mindig a papír az hiány. A luxus ruha az nagy hiány. Motor, porcelán. Porcelán. Akkor üvegipar. Mindenféleképpen az... Na, először azért egy motort még összerakunk, biztos, ami biztos. Mondjuk így egyet, úgy. És az üveghez mi kell? Alapesetben fa. Jó. Hol lenne a legolcsóbb? Azt mondja, hogy ott. De miért ott? Én azért így magamnál szeretném én ezt tartani. Leginkább. Tehát jó lenne, hogyha inkább ott lenne. Azt mondja, hogy mondjuk itt. Hello, szia! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na, mi lenne akkor, hogyha ide raknánk üvegipart? Nem is tudom. Képkolonyba biztos, hogy nem. És ha ide rakom, csak azt mondja, hogy drága lenne. Érdekes amúgy. De itt viszont meg nem lenne drága. És van... Mennyi fa van ott? Tessék, Asahi. Mind a 13 megvan. Aha. Hello, sziasztok! Köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Jó, akkor Asahiba lehet, hogy akkor elkezdünk üvegipart felhúzni. De biztos, hogy nekem oda kéne. Akkor már inkább a fából kéne ide, Icelandba, ja. Jó, akkor tudjátok mit? Csináljuk azt, hogy rakunk ide 10 fát, és utána rakunk ide 5 üveget. Így. Egy motor industry is lesz, szóval nem lesz úgy vele különösebb probléma. Na, király. Na, akkor haladjunk is tovább a játékban. Gyönyörű. És ki foglalja el? Tripoli. Ő.
Ő fogja magát, és itt elfoglalja az egészet. Ez gyönyörű. Azért, mert a britek itt vannak. Na, és végre valahára a Metropolitan Police Journal is megvan. Szóval a szervizmenek legyenek lojalisták. Ez mennyi van belőletek? Hát ez nem oké. Akkor inkább 10 évre mínusz 25% radikális mozgalom. Annak úgy jobban örülök. Na, végre valahára átment szavazás fázisába az intervention. Utána azt be kéne vezetni mindenféleképpen, de lehet, hogy akkor tényleg megpróbáljuk újra az államiskolákat mindenféleképpen. Megpróbáljuk áttolni, és utána meg nekiállunk annak. Bár mondjuk amúgy előfordulhatna az is, hogy lojalisták lennének ugye a Land Roverek. Azért van politikai befolyásuk, ugye azt meg kell hagyni. De ugye jelenleg ők kim vannak a kormányzatból, és ugye egy liberális emberke vezeti őket. Jó, végül is ezzel még úgy különösebb gond nincsen. Jól van. Nagyon jó. Jó, egyelőre tök jók vagyunk. Szia! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na, közben a törvénnyel kapcsolatban természetesen persze, hogy mínuszt akarsz nekem adni. Hogy egyelek meg. Jó, legyen ez. Vezessétek már be, légy, hát most nem szórakozzunk már ezzel komolyan. Jó, fából úgyis hiány van, nem baj, egy kicsit lejjebb megy majd, és akkor utána az üvegiparba végre nekiesünk, és akkor utána már nem lesz különösebb probléma majd az üveggel se, és akkor megpróbálunk átállni majd szépen lassan az acélvázas építkezésre. Szervusz, Sándor! Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Köszönöm a lájkot. Nem a Krémeli Bostvanát. Oha. Te kis ügyeske vagy, kedves Nama. Portugálok is terjeszkednek. Mi nem tudunk már tovább terjeszkedni? Nem, mert ugye a technológia nincs meg igazából. Nem arra fókuszáltunk. Na, a katalánok közben nemzeti ébredés alatt vannak. Szervusz, Sanyi! Sziasztok! Hello, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Itt tartunk már a 20. résznél. Na, törvény. Ó, hogy egyelek már meg. Jó, bevállalok még egyet. Vezessétek már be az égszerelmére. Szervusz, terjék. Szervusz. Bárkinek tetszik ez az egész, akkor kérlek osszátok meg az élőadást, hagyjuk se el másokhoz is, avagy hogyha tetszik az egész, akkor dobjatok egy pár lájkot, nagyon szépen köszönöm. Köszi szépen, Sanyi, köszi. Na, nagyon jó, rákattantunk az üvegiparra. Mert akkor ezt most már el kell kezdeni csinálni, és hol építjük őket? Ja, ide. Hádlandba. Így van. Jó. És akkor az üvegiparra is azt mondjuk, hogy mindjárt mehet privatizációba, és legyetek kedvesek kerámiát is csinálni. Szervusz, Erzsi, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. És megvan az intervention. Ez az. Köszönöm szépen. Végre valahára. Na, akkor, hölgyek, urak. Egyelőre az agrárizmust elhagytuk. Sacred Police, az nagyon jó, hogy van, az úgyis marad. És akkor... De eddig 34%-on volt, ne bosszantsatok már. Most meg egy. Miért? Komolyan? Hát hihetetlen, esküszöm. Nincsenek még szociális dolgaink. És nagy hatalom vagyunk, 11-ek a világranglistán. Azért nem mutat az annyira rosszul.
Érdekes, hogy Belgium is és Hollandia is nagyhatalomnak számít amúgy a játékba. Jelen esetben. Jó, munkás dolgok, nem lenne butaság, az se. És itt lennének most már a százalékos törvények, avagy ez. Ez azt mondja, hogy már több pénz is lenne. Nem butaság. Szeparatizmust azt egyáltalán nem fogom tudni áttolni. Viszont a parlamentarizmust azt még lehet, hogy átfogom. Bár nem feltétlen biztos, ez se. Jó, akkor amivel mi törvénnyel tovább fogunk menni, mert muszáj tovább mennünk, mindenféleképpen valamivel, azaz a választójogból a nagy semmi, tök jó. Hello, sziasztok, köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Szerbusz rajongó 12, Victoria 3-azok, éppen a 20. résznél tartok Sokotóval, megtekinthető YouTube-on nagyjából a 14. részig, és van ott egy 51 részes magyar végigjátszásom, és ha érdekes lehet, akkor majd csekkold, azt is kérlek. Amúgy, ha meg tetszik, amit látsz, ha dobsz egy pár lájkot, vagy továbbosztod ezt az élő adást, azt nagyon szépen megköszönöm, vagy ha bekövetsz, vagy feliratkozol a YouTube csatornámra. Nagyon szépen köszönöm. Abban az esetben, ha tetszik, amit látsz, láttok, hello, sziasztok! Na, az üvegipar az hála az égnek szépen ébredezik. Háborúzgatni tervezek már 2 rész óta, de még mindig nem megy. Most azon gondolkodom, hogy Massinát behúzzam-e magam alá. De egyelőre még nem látom értelmét. Itt meg viszont le fogok maradni a gyarmatosításba, az egyszer biztos. Brit Kongó. Wow, mi történik? Mikor történik? Volt. Az igen. Egy anarchista lázadás van a Demokratikus Magyar Köztársaságba. Ki a vezetőjük? Sveidel Tivadar? Na, azért az úgy nem rossz. Ez a név azért ismerős lehet a magyaroknak. No, itt még mindig zajlik itt a francia háború, ugye a brit-franciák között. Ezért gondoltam, hogy én a franciákat mi lenne, hogyha én megtámadnám. És mondjuk azt mondanám, hogy Francia-Szenegát legyél oly kedves átadni. De azt mondja, hogy a spanyolok azok beszállnak a buliba, az nem tetszik nekik. És amúgy senki nem támogatná engem. Na mi van a németekkel? A németekkel ugye még 8 évig él a védelmi paktum, és ráadásul a brazilokkal is van egy védelmi paktumuk. Ezen felül ugye nagyon nem csípik a franciákat. Van-e nekik? Nincsen semmilyen békéjük. A franciákkal szóval abból a szempontból nem lesz probléma. Ugye az oroszokkal is van egy védelmi egyezményem, de ugye ez védelmi, tehát hogyha engem támadnának meg, akkor érvényesíthetném, aztán ez így nem igaz, így a játékba, nem feltétlen, viszont itt van. Ezt légy szíves. Unforce, beszélgessünk. Köszike. Úgy, koncesszióra jutottam velük, így lehet velük így beszélgetni, és a vallási csoporttal egyáltalán nem szeretnék semmire se jutni, szóval nagyon szeretném, hogyha ez átmenne. Na, és közben megvan a dinamit technológiája is, hála az égnek. Lássuk, hogy mi fog akkor ebből jönni új technológia, és hát ez kezdett terjedni, ami alapesetben, miért nem az olaj? Komolyan, miért nem? Olyan gonoszak vagytok. Na mindegy, anarchiára akkor mi is rákattanunk. És akkor, mi van, hogyha én erre átállok? Explozív nagyon sok kellene, szerszám nem feltétlen, acélon viszont egyáltalán nincsen. Szerbusz Ramses, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Szia Máté, köszöntelek újra itt. Acélvázas építkezés. Igazából már érdemes lenne már végre bevezetni, csak a problémám az, hogy még mindig nincs hozzá meg mindenem. Szóval ez így nem
Oké. Köszi Sanyi, hogy megosztottad az élőadást. Köszi, köszi, köszi. Na, lássuk csak, mi lenne, hogyha ezt így... Tessék, nézzük meg! Nézzük meg, mi lesz akkor, hogyha én azt mondom, hogy megdupláztatom az egészet, akkor így mínusz 23 000 egyelőre, de csak azért, mert ugye 3-at építek. Szervusz sajtos roló, szervusz user, köszöntelek titeket is itt a Maja Games csatornán. Bárkinek bármi kérdése, óhaja, sóhaja van, kérlek írjátok meg chaten, figyelem a chatet, próbálok válaszolni egyből. Köszi szépen. Ha tetszik, dobjatok egy pár lájkot, akár iratkozzatok föl a YouTube csatornámra is, és itt is kövessetek be. Nagyon szépen köszönöm. A YouTube csatornán egy 51 részes magyar sorozat is már fönn van. Sokotóban nagyjából a 14. rész van most fönn, ami visszanézhető. Ugye most tartunk a 20-nál. Na, jó, a teljes szólásszabadságot próbálom valamilyen úton, módon bevezettetni. De jól mondtam. Barakok, azok menjenek már maximum kapacitással, légy szíves, és az egyetemek is ezzel menjenek, légy szíves, ez nem tudom miért állítódott el. A vasúthálózat, az használhatna fát. Hát mondjuk, ez mehet azzal, hát most már miért ne? Ja, mert rá vagyok szűrve. Azért volt nekem ez így furcsa. Jó. És akkor az üvegipar az kattanjon is rá mindjárt a legkomolyabbra. Jó porcelán, az bőven elég lesz. Annyi. Jó. Nagyon jó. Jó. Üveget azt még viszont építenem kell mindenféleképpen, szóval az üveggyártást azt megnyomjuk egy kicsikét jobban. Na lássuk, hogy így mennyi veszteségem lesz. Lássuk csak, lássuk csak. Hello, sziasztok, újonnan érkezők. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Igen, így most már viszont egy 1000-es hiányom van, és hiányzik a robbanóanyag is. Explozív, és most pont meg is adja nekem, és akkor azt mondom, hogy akkor az explozív 5 évig, akkor az légy oly kedves, kicsit jobban termeljen. És nagyon jó, a plusz 15% a szólásszabadsághoz az elengedhetetlen. Király! Na jó van, egyelőre amúgy tök jól állunk. Hála az égnek. És most, ha jól látom, ki is használom a teljes kapacitást. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jó, tehát 6-ot, igazából 6-ot tudok jelenleg építeni. Ott van 102 000. Bizony, bizony. Sokáig nem fog működni. Jó, akkor kezdjünk el üveget behozni az országba, mert abban az nagy a hiány belőle. Szóval én azt mondom, hogy elkezdem megtámogatni az üvegnek a behozatalát egy közepes szinten. Egy kicsit lejjebb nyomjuk az üvegnek az árát, még az üveggyáraink nem készülnek el. És akkor utána talán egy fokkal jobban fogunk állni. Jó, már a befektetők is elkezdtek egy üveggyárat fölhúzni. Nagyon jó. Ezt nagy örömmel látom. És akkor úgy volt, hogy 6 épületet tudunk akkor egyszerre felhúzni. Na, végre szövegezés fázisában van a teljes szólásszabadság. Ugye ezt részben azért szeretném megcsinálni, hogy ugye jobban jöjjenek be azok a technológiák, amiket én jelenleg nem érek el, tehát amivel le vagyok maradva a többi nagyhatalomhoz képest. Közben amúgy 9-ek vagyunk már a ranglistán. Változások álltak be közbe. Annyi pénzem van még egy hétre elegendő, ha jól látom. De közben bevásároltak a befektetők. Nagyon jó. Na, közben a franciáknál lezajlott itt ez a kedves háború, ha jól látom. És még mindig sokkal erősebbek, mint mi. Nem mondjuk, ez nem meglepő. Na, közben egy új haditengerészeti technológia, 3-as szintű bejött, ami azt jelenti... Nézzenek oda. Hát, ez menjen teljes kapacitással, mindenféleképpen.
Lőszergyár, az most egyelőre még nem feltétlen kell, hogy jobb technológiával menjen, viszont az ormot is most már bekapcsolom szerintem. Bizony, nagy hatalom lettem, 9. vagyok a ranglistán. Hát Máté, nem is tudom. Nem is tudom, gondolkodtam a powerblockon, csak az a baj, hogy most így az utolsó lényegében 38 évre a játékba, most elkezdenem így bohóckodni itt a powerblockkal, nem feltétlen szeretnék. Szövetségi rendszert meg még úgy nem feltétlen építettem ki. Ó, itt a német birodalomban van egy lázadás közben, viszont a német birodalommal és az oroszokkal védelmi paktumon van. Tehát már mondjuk a németekkel már nem sokáig, azt hiszem 5 évig, nem 7 évig van még. Szóval végül is az megvan, tehát ha bárki engem meg akar támadni, akkor elvileg ők jönnek, de hát ezt már láttuk, hogy ez nem feltétlenül így működik a játékba. Szóval... De igen, elértem már végre a nagyhatalmi státuszt. Jó, egyelőre jól állunk. Egyelőre jól állunk. Lássuk csak, üvegre rá kell még, hogy kattanjak mindenféleképpen. Jó, tehát hova építettünk sokat? Oda. Tehát miért 90 csak? Ja, azért mert leállítottam? Nem állítottam le. Miért csak 9? És miért itt van? Nem, ide egyet épít. Itt meg 9. Jó, akkor 9. Akkor tessék 10. Még 5-öt. Tessék. Hogy? Építkezzünk. Muszáj. Na lássuk az új törvény. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Köszöntek titeket is itt a Maja Games csatornán. Aha, jó. Az nekem az úgy jó. Úgy. Szólásszabadság, gyerünk. Hadd szóljon. Ha már van rá támogatottság is. Jó, bármelyik rész YouTube-on visszanézhető, majd a napokban felkerülnek majd az újabb részek is, meg a mai nap is fog majd, ha jól emlékszem, megjelenni egy új rész, vagy már talán meg is jelentem már, és őszinte leszek. Ja de, igen, már megjelent, szóval a 14. rész van már kin. Újdonsült. Jó, pénzem már nem sok, nem szeretnék adósságba lemenni, bár mondjuk elvileg mehetnék, nem lenne belőle probléma, viszont a radikálisok nagyon nőnek. Na, megvan az anarchizmus, mint technológia. Kezdjen el azt terjedni, corporization. Nem azt kell. Nem azt akartam, itt van a multi alliance, hogy lehet össze-vissza kötögetni szépen a... Ja de, mondjuk az is jó, mert az meg ahhoz kell. Jó, oké. Hát akkor menjünk ezzel 10-15 hónap. És meg is lesz. Hála az égnek. Na, szavazás fázisába. A szólásszabadság. Hála az égnek. És ezzel fogom majd valószínűleg jól homlokon csapni magam. Van egy olyan érzésem. Supply shipek mennek, és akkor a hajóim ezek szerint meg vannak javítva. Juhú, az összes hajó meg van javítva. Végre valahára. Hopp. Lementünk mínuszba. Miért nem szóltok? Szóljatok. Szépen megállítom. Már megint kilázad. Na jó, masszinát be fogom olvasztani. Kész. Elegem van masszinából. Bár mondjuk most eljátszik saját magával, ahogy látom. Szóval én erre nem fogok most indítani semmit az ég adta világon, tehát semmilyen hadsereget nem fogok erre fölemelni. Na, jönnek a választások. És azt mondja, hogy a konzervatív párt kap mínuszt, ha jól látom. Ez meg itt Beninbe
bányák, olaj, minden kap plusz 10%-ot. Hála az égnek. Jó, nagyon úgy néz ki, hogy az agrárpárt az megint menő lesz. Igazából nem feltétlen kell úgy belenyúlni semmibe. És van már pénzünk, építkezhetünk tovább. Halleluja! Hát, mi nem tetszik nektek? Jó, beszélgessünk kicsit gyorsabban erről a törvényről. Annak nagyon örülnék, és az oroszok urálsz akármit, hát az urált lényegébe, igen, elkezdték gyarmatosítani. Hát jó van, nekem sok beleszólási jogom nincsen. Szóval, aha, nagyon jó, na ez így jónak tűnik. Szervusz Attila, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na lássuk csak. Jó, hát ezzel a háborúban nem fogunk foglalkozni, mert ezt saját maguk elrendezik végre valahára. Jó, és akkor még mindig üvegipar, de most már azt fogom csinálni, hogy aranyból Nordcampbe. Wow! Figyelj, fogd össze nekem ezt a 6 aranyat. Rábölt is lassan el kéne kezdenem nyomni. Na, bosszonai gyarmatosítás befejeződött, mert ugye a britek természetesen miért is ne beelőztek. És nem már beszorult, ő se tud már tovább haladni. Erre meg nem tudok menni, mert nincs befolyásom. Nincs. Ó! Hát én azért nem tudok arra terjeszkedni. Kedves hajók! Mozduljatok! Gyertek ide, légy szíves! Elküldtem a hajókat erőfitoktatásra, amivel a területen befolyást fogok szerezni, hogy elkezdjek ott bármit is bohóckodni. És 1899. június 5-ére megvan a teljes szólásszabadság a sokotói királyságban. Ulala! Nagyon jó. Jó, sziasztok! Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Na, ami azt jelenti, hogy sokkal de gyorsabban fog jönni a technológia, viszont sokkal kevesebb ellenállásom lesz a szeparatizmusra. Ezért kéne a multikultúra, de hát természetesen még mindig nem akarják. Jó, mi lenne, hogyha parlamentárisak lennénk és nem monarchia? Bár mondjuk én a monarchiát csípem. Amúgy azzal úgy nincs különösebb problémám. Na, itt mi újság van? Agrárizmus. Az nem érdekel minket. Na, kemény 1%-os így. Na. Máté és a többiek. Szerintetek 23 az 1-hez, mert próbáljam újra a public school-t bevezetni? Mit gondoltok? Az adózás is jobb lehetne, adózási törvényt is itt a játékban már tudnánk alakítani, arra mondjuk nagyobb esély van. Munkás dolgok, bürokráciánk mondjuk van. Na, mit szóltak az ötlethez? 23 az 1-hez? Engem roppantú bosszant, hogy az egyháznak a kezében van az oktatás. Mit gondoltok a helyzetről? Kíváncsi lennék a véleményetekre. Próba szerencse? Végül is. Végül is. Lessük akkor meg. Hát igen. Mondjuk igen. Ez igaz. Na hát akkor kezdjünk el beszélgetni akkor itt a törvényről, és azt mondom, hogy a Trade Unióval én mindjárt egyből koncesszióra is jutok, és amondó vagyok, hogy a vallással meg nem beszélgetek erről. Semmiféleképpen. Mert őket akarom meggyengíteni. Aha.
Hát akkor kapjanak 30% momentumot. Na, közben fölhúzom a maradék aranybányákat is. Gázával meg... Csak mert miért ne? Kezdjük már javítani a kapcsolatot. Mert miért ne? Meg itt ővelük is elkezdjük javítani, és akkor sokkal gyorsabban kezd el itt a befolyás ketyegni. És akkor az úgy jobb lesz. Jó, aranybányák szépen lassan, de komótosan elkészülnek. 4 hét. Jó, bevásároltak a befektetőink, nagyon jó. Na, mi újság van a választásokkal? Az agrárpártot támogatom. Na, így 22 a 23-hoz. Lehet, hogy beszélgetnem kéne velük? Nem feltétlenül, mert lehet, hogy a választások az erőviszonyokat meg fogják változtatni. Örülök, törökök, hogy mi oroszok, hogy ti gyarmatosítotok, csak nyugodtan. Mivel az a ti részetek. Nagyjából ugyanaz fog történni, a 80%-át fogja vinni az agrárpárt, szóval a választásoknak. Na, még egy kis beszélgetés erről. Hát akkor egy 10% módosítót még kapnak. És akkor elindulunk ebbe az irányba is gyarmatosítani. Na, közben egy event. Nagyon jó. Jó, egyelőre jól alakul a dolog. Egyelőre jól alakul. Szerbusz Balázs, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, végül 78%-át vitte az agrárpárt, ugye az előző választásokkor a 80%-át vitte. Szóval nagyjából változás, semmi sem lesz, nem nyúlok hozzá a kormányzathoz. Ha érdekes Balázs, amit látsz, akkor esetleg dobj egy pár lájkot, nagyon szépen megköszönöm. Ha magát az élőadást továbbítod, azt is megköszönöm. Kövess be TikTokon, YouTube csatornámon fönn van 14 részig ez a sorozat, és egy 51 részes magyar sorozat is már fent van. Ó, én is rengeteget játszottam a CK3-mal. Figyelj, ég és föld a 2. Tehát ég és föld a 2, mert ugye a CK3-ban ugye családokat irányítasz, itt meg ugye nemzetet, itt már van egy különbség. A másik, a Victoria 3 játék az, ami ténylegesen úgy 60-70%-ba a gazdaságra fókuszál, szóval nem tudom, Hoi 4-jel játszottál már? Az EU4 is pedig jó, bár az EU4 az egy teljesen más koncepció volt még akkoriban. Ott a mana rendszer volt, de én is sokat játszottam azzal is. Ha itt vagy igaz magyar, akkor köszöntelek téged is. Itt a Maja Games csatornán. Na, hát lényegében, tehát a Hoi 4-jel szokták összehasonlítani leginkább a Victoria 3-at, és azt tudom neked mondani, hogy a Victoria 3 az alapesetben nehezebb, mint a Hoi 4, viszont ha egyszerű ténylegesen ráérzel az ízére, akkor amúgy ez is egy tök szórakoztató játék. Tipikus paradox játék, egy országgal, CK3-ba, egy dinasztiával, mit én 827 féleképpen végig tudod játszani a játékot, szóval ugye mondhatjuk azt, hogy kijátszhatatlan játék, ha csak nem ilyen achievementekre megy az ember, de azzal is azért sok időt el kell tölteni. Nem könnyű, az alapokat meg kell tanulni, és onnantól kezdve meg mindig a paradox játékoknak ugye a nagy, hogy is mondjam, a nagy ereje is, előnye is akár, hogy mindig véletlenszerűen generál neked valami olyan problémát, amivel lehet, hogy nem is akarsz már foglalkozni. Szóval, igen, nagyjából így tudom ezt neked magyarázni. Próbáltam valahogy megmagyarázni a dolgot. Na, franciákkal javítjuk a kapcsolatot. Nem bánom, javíthatjuk. Amúgy, ha már itt tartunk. Mi britek? Kicsikét. Nagyon jó.
Na, egyes szintű a befolyásunk. Jó, hát ha kettes lesz, megpróbálunk kettesre fölpörgetni. Na, aztán közben nekünk meg építkezni kéne. Hát, igen, tehát igen, nagyon nehéz belekezdeni, és tipikus, mint a CK3-ba, utána meg nagyon nehéz abba hagyni. Szóval igen, tehát pont a CK3 üt el a többi Paradox játéktól, mert ugye ott a dinasztia van. Tehát igen, ezt Máté is jól írta. Szóval igen. Pont hát nem, talán egy, vagy még, talán van egy másik ilyen hasonló. Most hirtelen nem tudnám megmondani, talán a Cézár, de a Cézár is szerintem inkább beújult, és ez a vonal. Hello, sziasztok újonnan érkezők, köszöntek titeket itt a Maja Games csatornán. Már megint miért van háború? Ezt a Masszinát tényleg be fogom annektálni egy idő után, mert most már nagyon kezdem unni. Most mit csináltok? Hát nehogy már még az radikálisok nyerjenek. Hát komolyan mondom. Hihetetlenek vagytok. Na jó. A jó hadamat azzal most úgy nem feltétlen foglalkozok. Na, lássuk. Az egészet nem fogom modernizálni, jó van? Mobilizálni, bocsánat. Rakjatok rendet, mert nem állapot. Az autonómiádat szeretnéd, hogy megemeljem a Sahi? Persze, hogy ne? Pont nem fog összejönni. Na, közben lett azért bőven pénzünk, építkezzünk, mert azért, hogyha nem építkezünk, lemaradunk. Szóval, acél. 1, 2, 3, üveg. 1, 2, 3. Úgy. Elvileg most 6-ot tudok ugye építeni. Egyszerre. A CK3-ban is azt tudom neked mondani, hogy ott is azok a DLC-k ugye adott nemzethez, adott dinasztiához vannak kitalálva. Most például itt is a Victoria 3-ban az új DLC, ugye az 1.13-mal és az új DLC-vel ugye Japánra fókuszált nagyon, tehát ők kaptak új eventeket, elnevezéseket, meg hát azért jó pár dologba belenyúltak itt a játékba, mint a szorosok, meg a hajózás, eddig ugye a hajóknak például itt a játékban nem volt, csak statisztikai adatok voltak a hajók, most már rendesen élő hajókról beszélünk, tehát szét kell lőni őket. Ugyanúgy, mint például a European 4-be, hogyha azzal játszottál utoljára, ott is ugye a hajókat ugyanúgy egyesével föl kell építeni, és ugye szállításra mindenre kell használni. Tehát úgymond ezt a rendszert most már végre ide is behozták. Igen, az angolok azok szerintem is kaptak talán egy kisebb nerfet. Na, közben gyerekek, széthullott India. Szabad a rablás van. Így 1899. december 24-ére, így szentestére feltűnt, hogy India az már nincs a britek kezében. Nem is rossz. Aztán van arany, van minden. De egyelőre még itt bohóckodok a saját területemen. Mi lenne, hogyha én... Az összes Paradox játéktól megfájdul a fejed, hidd. Na, hölgyek, urak, 1900-as évek, elkezdtük. Az utolsó 36 év indult el mostantól így a játékba. Mit szeretnél? Nem. A Sahi drága, nem. Nem. De mitől forrongsz ennyire? Na jó, beszélgessünk veled valamiről. Mi lenne, ha
tessék, kimaradsz a bulikból. Vagy nem? Tessék, mennyivel megy följebb, lejjebb? Nulla egész 5-tel. Hát majd, hogyha a hadsereg rendben van. Hát ahogy négy, erről szól, Balázs. Hello, sziasztok! Köszöntöm az újon jövőket itt a Maja Games csatornán. Na, végre valahára az újra megnyertük a polgárháborút. Massinának. Na figyelj, Massina, kezdelek unni. Köszöntem. 75% hogy háború nélkül megadja magát. Megadta magát, anektáltuk Massinát, meguntam, hogy itt bohóckodik velem ezzel a sok polgárháborúval. Szóval elég volt. Elég volt. Na, akkor éhezés, igen. Jó, igazából lassan rendbe vágja ott az majd saját magát, ahogy a piacunk még inkább. 21 nem hülyéskedjetek már, hát. Na jó, nézzük át akkor újra az épületeket. Mert így, hogy most őket anektáltuk, lehet, hogy néhány dolog átállítódott. Összegyártásba adj előre, azzal most nem. Nem, viszont itt szerszámból kellene több, de husi meg lenne több. Jó, legyen az, nem érdekel, átállítalak. Trágya kell nekem mindenféleképpen. Ez maradhat sima. Borocska. Hogy van nekem borocskám? Hol van nekem borocskám? Képkoloniba. Ó, de jó. Ó, de jó. 236. Jó, akkor utakkal fogjátok szállítani. Jó, alapvető technológia. Oké. Cukor. Cukor Steam Dunkint használ. Azért az úgy komoly. Figyelek be, közben. Hát igen. Melyik nemzettel? Hát figyelj, én ajánlásba, alapesetben a játék is azt mondja, hogy induljál valami nagy hatalommal, de én szerintem amúgy egy kisebb, de mondjuk erősebb nemzettel is érdemes lehet elindulni. Én például javasolnám neked Belgiumot, Hollandiát, portugálokat. A portugálok szerintem amúgy nagyon jó tanulók lennének még. Ők ugye mind nyugati technológiával rendelkeznek, mindegyik, tehát nincs lemaradva a technológiával, tehát nem kell azzal szenvedned, hogy még itt technológiákat kell felhúzni. Érdekes lehet így kezdésként még, mondjuk, igazából amúgy Japán se rossz, szerintem. Életemben nem játszottam még Japánnal, se az EU5-be, 4-be, 3-ba, egyikbe se. Soha nem játszottam Japánnal, semmelyik másik játékba se, de attól függetlenül, pláne, hogy a DLC-k ugye most pont erre fókuszálnak. Japán ugye egy zárt szigetország, tehát olyan túl sok mindent nem lehet ott elrontani, maximum saját magad ellen lázadnak fel állandóan. Tehát, de ott az alapvető mechanikát, írástudás, életszínvonal növelés, stb. Tehát ott ezeket meg lehet tanulni. Ami az alapja igazából itt a gazdasági játéknak, az alapesetben első körben a faüzem kiépítése, utána, ha a fa megvan, jöhet a vasipar, tehát a vasbányák építése, ahogy a vasbányákat már elkezded, mellette itt van, szerszámipar, mindenhol, hogyha ide ráhúzod az egeret, akkor látszik, hogy mi a követelmény,
Tehát, hogy mit fog felhasználni azért, hogy ő ezt előteremtse. Eleinte csak fát használ, nekem azért van itt az acél, mert már a technológiai szint meg van emelve, amúgy csak fát használ alapesetben. És akkor, hogyha ezek megvannak, jöhet a szén, ólom, tehát, hogy nagyjából ez így a következetesen. Hál az égnek néha napján a játék az így dobál ilyen tolltippeket is, mint ahogy a Paradox játékoktól megszokhattuk, meg a Paradox, mi az már? A legelején a játékban van egy tutoriál mód, és azt érdemes lehet elkezdeni legalább én nagyjából a feléig jutottam, mert utána, mivel az angol tudásom nagyjából 3%-kal egyenlő, így nagyjából a felé jutottam, utána nem értettem, hogy már mit akart, de ott már az alapokat elmagyarázta. Tehát, hogy azt is érdemes amúgy végigjátszani, az hát végigjátszani, legalább belekezdeni, mint egy röpke másfél-két órát mindjárt kezdésből beleölsz, de úgy nagyjából amúgy elmagyarázza, hogy mi fánterem a játék. Tehát azt is érdemes, én javaslom neked. Szerbusz Viktória, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Na, közben nekem a szavazás fázisában már átment végre a Public School. Na, mi fog elkezdeni jönni az országba? Lássuk. Dokumentumok. Valamilyen dokumentumok. Nem ez. Nem ez. Na, ahol? Ja, hogy ez. Vagy mi álljunk át erre, de az 5 év. Nem, haladunk ezzel. Malaria prevention. Igen, az se lenne rossz. Nem tudom, remélem nagyjából megválaszoltam a kérdésed. Balázs. Ha? Mi történik? Biztos, hogy nem. Inkább összeveszek velük. Ők azok. Őket igazából el kéne foglalni. És úgy döntöttem, hogy el is foglalom. Kemény 6 katonát kiküldöm, mobilizálom a sereget, és háborúzgatunk egy kicsikét. Itt nincs vezető. Itt tudnék oda rakni. A nacionalista nem. Tudod mit? Téged raklak oda. De így viszont a másik seregemnek meg majd lejjebb megy az organization-je valószínűleg. Ja igen, mert itt meg közben nekem vannak katonák. Na jó, nem baj. Jó, az így. Hát Paradox játék. A kedv az mindig megvan. Az ilyen. Na! A japán shogunátus, ha jól látom, ha jól értelmezem, elérte a gőzhajóknak a technológiáját is elkezdték bevezetni. Szóval örvendjünk, és mindjárt adunk is nekik egy lobbit, hogy annyira azért nem vagyunk oda ezért. Jó, 3 darab acélipar, és elvileg én 3 darab üvegipart is építettem. Azért. Jó, haladunk acéllal tovább, acél és üveg. 19, 20. 20. Érdemes egy tartományba építeni adott dolgokat, ahol elérhetőek a nyersanyagok, mert az is számít, hogy mennyi a logisztika, a logisztikai költség az adott áruknak a szállítására, szóval az is egy nérvadó dolog, nem mindegy, hogy mit hova építesz. Lehet össze-vissza, nem arról van szó, de egy picit okosabban csinálja az ember, akkor lehet, hogy még jobban ki tud jönni a dologból. Ez nem feltétlenül igaz mindig amúgy. Anamisták, igen. Hogy az anamisták kapjanak egy nagy löketet. Ó, kapjatok nagy löketet. Egyelek meg titeket.
Na, életszínvonalunk az úgy nagyjából működget, végre valahára elindult az oktatás is feljebb. Na, hogy áll a háború? Ja, még el sem indult. Nem, mint hogyha beleszólna itt bárki is. Ja, mert igen, kettőket építek. Jó, akkor utána mi lenne, hogyha Food Industry-t is elkezdenék. North Cameroonba azt mondja, hogy ott nagyon jó lenne. Hát tudod, mit egy 5-öt. Mert a kaja is kell majd a hadseregnek, hogyha mobilizálok úgy komolyabban. Ivory Coast. Hello, szia! Aha. És te független állam vagy? 1836-tól 1936-ig, tehát lényegében a második világháború kezdetéig dolgozza föl a Victoria 3 az iparosodás körül. Tehát ebbe az első világháborút még lényegében le lehet játszani, és ugye utána térünk át a Hói 4-re, akár hogy ott ugye folytassuk a játékot. Vagy legalábbis ugye így a játék mechanikailag így van összerakva. Ugye az EU5 van 1400-as évektől 1800-as évekig, most az, hogy 1820, hogy ilyesmi, most így hirtelen nem tudom. Most az EU5-re nem néztem már rá, vagy egy bőfél éve. Ugye a CK3 az meg pont az előtti időszakban játszódik, visszább ugye lényegében a magyar állam alapítástól. És akkor lehetne még vissza menni, mert ha jól emlékszem, a Paradoxnak kint van a Cézár nevű játéka is, na azzal még nem játszottam. De emlékeim, ha nem csalnak, az így van, ugye az meg lényegében az ókorba tekint vissza. Pontosan. Tehát a sorrend az lényegében ez. Igen. Igen. Tehát, hogyha történelmileg nézzük a játéknak, tehát a teljes történelmnek a feldolgozását, akkor igen, akkor CK3, EU5, Victoria 3 és Hói 4, igen. Így jön a sorrend. Hello, sziasztok! Köszöntöm az újonnan érkezőket itt a Maya Games csatornán. Nem, azt nem mondanám, hogy nem, hogy feltétlen szorosan. Ugye ez sok éve ugye gyártják már ezeket a játékokat, tehát volt mikor a Hóiban, ugye a Hói 3-ban, ha jól emlékszem, ott az második világháború volt alapból beleépítve a játékba, mert az EU4 vagy az EU3 folytatódott pont úgy. Tehát, hogy így valamennyit így kitoltak, változtattak így a dolgokon, de az alapkoncepció az ez, igen. És akkor igazából a Hói 4 után jön amúgy a Stellaris játék, ugye az űrstratégiája. Úgymond a vége, mikor már megyünk az űrszkifibe, és akkor már nem nemzetek vannak, hanem bolygók és pöttyök, univerzumok, meg galaxisok. Szóval, hát igen. Ivory Coast föllázadt. Vagy most lázad éppen föl? Nem. Ő már föllázadt. Ez érdekes. Na, én például a CK2, aha. Az is egy nagyon jó game volt. Sőt, a mai napig amúgy jó. Tehát az is egy nagyon jól összerakott, ott már nagyon sok érdekességet lehetett ott variálni a CK2-be. Ugye itt én ott benne volt a szlektársodás a játékban, és akkor ott mindenféle érdekes dolgokat lehetett ott művelni. Például, csak ugye egy dolgot mondjak, így emlékeimből. Na, Sardinia Piemont visszalépett a buliból, szóval itt nem lesz buli. De Ivory Coast az itt van, és itt van. Bárkinek tetszik, amit lát, kérlek szépen dobjon egy pár lájkot, kövessen be, iratkozzon fel akár a YouTube csatornámra, ott is elmagyarázom akár a játékot.
Szóval ott van egy 51 részes magyar sorozatom is végigjátszva. Szóval az is megtekinthető, és ezek a részek is bárki lemaradt az élő adásról, mert a Sokotói sorozat az TikTokon készül, kizárásos alapon TikTokon készül. Ja, közben megnyertük a háborút, tehát addig beszéltem meg, stb., hogy nem is figyeltünk, hogy húps, közben itt egy háború vége van. Ezt az aranybáját akkor már felépítjük be mélyne. És te milyen dolgokkal vagy megáldva? Jó dolgokkal vagy megáldva. És te ehhez a tartományhoz tartozol. Jó, akkor mi lenne, hogyha én azt mondanám, hogy téged is beannektállak? Háború nélkül megadta. Nagyon jó. Nagyon jó. 6 aranybánya mindjárt egyből készhez. Szóval... ez egy nagyon jó dolog. Juhu. Hát figyelj, Bögre az egyik legnagyobb. Tehát Bögre, Gamehalom, tehát ők most akik így nagyon hasonlószerű játékokat nyomják, és Bögre igazából szerintem, az én véleményem szerint a hazai király ezen téren. Én is nagyon sokat követtem őt, tehát nem árulok zsákba macskát, szoktam én is őt nézni. Van mikor, amit nem értek, onnan is jött az iklet, hogy miért is ne, álljak bele én is a dologba, ebbe az egészbe. Szóval, meg egy régi álom ez, hogy én most így nekiálltam idézőjelbe öreg fejjel, hogy akkor itt elkezdek így megmutatni az én tapasztalataimat a Paradox játékokból. De igen. Ő nagyon alapesetben amúgy nagyon keni vágja a dolgokat, legalábbis nekem is az a tapasztalatom így a videóiból és adásaiból leszűrve. Köszönöm szépen, hogy feliratkoztál, hogy követsz, örülök neki, hogyha tetszik tényleg, amit látsz. Ó, fegyveripart is elkezdtük felhúzni Ishalánba, befektetők. Mennyi pénzem van? Mert szerintem az már közben elfogy. Nem, még 71 000 van. Jó, az úgy nagyon jó. Nagyon jó. Jó, Food Industry, még egy aranybánya. Jó, jó. Jól állunk. Mindenféleképpen jól állunk. Na, még egy Home Affairt tudnánk még csinálni. Tax Capacity is növekedett, és a betagozásnak a sebessége is nőtt 5%-kal. Na, a kamera kezdett el terjedni. Roppant örülök. Miért nem ez? Ez kell nekem. Ezt adjátok meg nekem. A kamera az gyorsan meg lesz. Hát, ha ráugrik ide. Egy szocialista sokotót szeretnék létrehozni. Több néző is kérte már, hogy mi lenne, hogyha. Szóval most éppen ezen ügyködök. Nem hiszem el, hogy nem fogom tudni bevezetni. Plusz 10%. Plusz 10%. Hello, sziasztok! Szervusz Erik, köszöntelek téged is itt a Maja Games csatornán. Van egy 51 részes magyar végigjátszásom is, ha érdekel, vagy csekkold azt is YouTube-on. Köszönöm szépen. Na. Visszatérve, most így a magyar nagyokhoz képest én meg full kezdő vagyok, tehát hogy nagyjából 2 hónapja csinálom, ez a 5. vagy 6. nap, hogy én most élőadást tartok TikTokon. Szóval meg annyi, hogy végigcsináltam YouTube-on egy 51 részt a magyar végigjátszásból, azt is mind élőben. Tehát ennyi, én jelenleg itt tartok, tehát kezdő vagyok, tehát hozzájuk képest itt sehol nem vagyok. Jó, nagyon jó. Felépültek ezek is. Azt is, hogy nem fogom megépíteni. Ez most felejtős. Hol állunk? Technológiai kepet elértük még mindig. Jó. Akkor mi lenne? Szulfurból kell nekünk? Kell. Kevés a szulfur. Hát akkor építsünk vagy 2. Vas. Wow.
akkor építsünk 3 vasat is. Jó, 2 szurful, 3 vas. Jó, hogy háborúzni akartam. Na és Balázs, meg a többiek, akik a CK3-mal mondjuk játszottak. Ott sikerült nektek valami érdekes dolgokat létrehozni? Bárkivel is? Egy reformer volt ez a politikus. És most te ki vagy? De nem, te lettél reformer. Jó, az jó. Public School, menjen már át végszerelmére. Gyerünk már. Hát itt meg használjuk szerintem a legkomolyabb technológiákat, mert úgy halat használunk. És likört is elkezdünk gyártani. Hú, segíts ki, az melyik achievement? Starbucks Mister, köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Most így nem emlékszem rá, hogy őszinte legyek. Hát csak beszélgetnem kell a vallásosokkal. Mit akarnak? 10 éven belül 14 legyen? Standard of living. Hogy álljak vissza erre. Legyen ez. Csak támogassátok már. Attól félek, hogy nem fog menni. Ó, korrekt. Szép kis kihívások voltak. Ja, 3 generációs házasságok, aha. Ja, igen. Hát igen, nem könnyű összehozni olyan kulturális és vallási beállítottság kell ott a CK3 játékban. Ja. Igen, a HOI 4 az meg, ha úgy nézzük, relatíve rövid, viszont pörgős. Tehát ha azt nézzük, viszont pörgős. Az EU5 ugye az egyik leghosszabb játéka, ugye a Paradoxnak, ugye most már mennyit 400 évet ölel magába. Szóval azért ott aztán lehet bohózkodni. Jó, kész az építkezés. Jó. Railway. Az most éppen nem kell. Agrikultúra. Na lássuk. Ópiumom-e van-e? East Money-ban van. Akkor egy pár darab ópiumot ledobunk. És pár darab festéket is le fogok dobni. De azt viszont meg ide. Úgy. Termeljék csak. Jó lesz az nekünk, jó lesz az. Na. Megvan a traktor elődje. Maradjunk annyiba. Mint technológia. X,2, aha. Jó. Kamera az megy, és az N-én kezdett el jönni. Jó, hadd jöjjön. Ó, jól állunk igazából, tényleg. Hála az égnek, jól állunk így a játékba. Elbírjuk, most már úgy néz ki. Acéllal is. És ha minden igaz, akkor üveggel is elbírjuk a dolgot. Hol van az üveg? Jó, porcelánom is van, jó, picit drága. Üveg, haló? Azért mindig hiányos. Na majd. Igen. Volt, én is láttam ilyet. Sőt, megmondom őszintén, terve is van akár, mondjuk akár ennek a sorozatnak is a HOI 4-be való átvitele, de nem tudom még, hogy mi lesz, hogy lesz, szóval, de igen, azok kemény kampányok, csak ott például most a CK3-ba elérsz egy komoly
Bár úgy lehet, hogy a CK3 amúgy a leghosszabb, nem is az EU5, na mindegy. Tehát mondjuk a CK3-ban már befoglalod egész Európát, nem tudom, tehát mit egy nomád néppel például azért a CK3-ban lehet foglalni. Tehát ott World Conquest achievement meg ilyesmire lehet menni, tehát azért ott lehet haladni. Tehát, hogy mit elfoglalod a CK3-ba, nem tudom, mit tudom én, Alaszkától elindulsz, aztán megvan úgy nagyjából itt ez a felső rész Európában karöltve. Átmész EU5-be, ott elszenvedgetsz 400 évig, meg a kulturális dolgokkal, meg stb. És akkor utána mondjuk átjössz ide, de már valószínűleg már az EU5-be se lesz kihívásod. Tehát az tényleg egy meredek dolog, hogy a mentéseket itt tovább lehet, van rá mód, tehát meg lehet oldani. Szerbusz Isztria, te miért vagy független közben? A németek bebukták. Még 4 évig él a... Németek, ti mi a pékfülét csináltok? Hát ti voltatok elvileg a fő szövetségeseim. Ajjaj, baj lesz még a végére. Jó, üvegipar. Azt még mindig húznom kell fölfele, ahogy látom. Végre! 1901. júli 22. Public School. Végre valahára. Köszönöm szépen. Már mindjárt rongyunk is vele fölfele, miután van egy kis bürokráciánk. Lássuk csak. Mit tudom én, akkor... Tudom. 5-öt. Úgy. És ők szépen előre jönnek. 2, 4, 5. Hogy... Őket légy szíves minél előbb. Sőt, csináljunk még. Hát igen, nagyon úgy néz ki, hogy széthullik, pedig egész hamar létrejött most nekem itt a játékban a német birodalom. Szóval amúgy egész tartotta magát, de most nagyon úgy néz ki, hogy kezdenek szétesni. Bürokráciára viszont még szükségem lesz. Ott Kamerunba, nem. Meg hol a legolcsóbb, azt mondd meg. Aha. Hát én oda nem szeretem. Zuluba se. Jó, nem drága. Ó! 20. Még oda egy 5. Szíves. Úgy, és már is kezdjük felemelni az oktatás színvonalát. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Szia Máté újra. Jó, egyelőre jók vagyunk. Mindenféleképpen. És ennek nagyon örülök. Úgy szeretnék még bürokráciát látni. Na, megvan a kamera is. Légy szíves, az kezdjen el bejönni. Gyerünk. Persze, hogy nem az. Ez se rossz, nem ez kellett. Na jó, nem várok vele tovább. 4 év, akkor az 1905-re meg lenne, a választások pedig 1903-ba lesznek. Viszont sokkal jobban jönnek be most a 9-14 hónap. Tehát 4 év alatt, hogyha itt jönnek befele a dolgok, akkor közben lényegében 4 új technológiát ki tudok kutatni egy helyet. Nem, akkor inkább azzal megyek. Jó van, anyagilag jól állunk. Lassan nekiállunk még a hadseregnek a bővítésének is. Aztán utána jó lesz. Hölgyek, urak. Lassan 2:30 van. Jó, megvárom, míg itt az üvegipar az feláll.
Tehát, hogy legyártjuk azokat is, és én utána szerintem el fogok menni egy 10 perc szünetre, legalább egy 10 perc szünetre, és utána a mai napi utolsó élőadásomat el fogom indítani, ami nagyjából 15:45-ig fog majd tartani. Shots per kb. Attól függ, mikor tudom elindítani a következő élőadást. Csak kell nekem már egy kis szünet, mert már egyrészt kezd kiszáradni a szám, másrészt meg minden más bajom is kezd lenni. Itt mi újság van? Szenegába forrongások vannak. Csereg. 1,87. Na jó. Arról volt szó, hogy az én hadseregem az modernizálva van. Szóval miért nincs modernizálva a hadsereg? Kérdem én. Itt a hadsereg. Miért nincs modernizálva? Légy oly kedves. Itt a hadsereg. Miért nincs modernizálva? Hát álljunk már neki az égszerelmére. Na, opium trade is megvan. Nagyon jó. És az opiumba plusz 30%, plusz 33%-os plusz behozatal 5 éven keresztül. De miért jöttél haza? Mindig egyesnek a tetején vagyok. Hát csak nem fogok tudni elkezdeni ott. Ó, hogy egyem meg. Na, akkor. Te ki vagy, mi vagy? Te az a fajta vagy. De azt mondunk, hogy megtámadunk. Így van. Szépen most már itt eltüntetjük itt ezeket. Ne is mondd, hogy ki tud-e fárasztani, vagy nem. Esküszöm, így ilyen kis szünetekkel szoktam egy 4-5 részt megcsinálni. Általánosságban hétköznap mindig 10 órától vagyok, de meg is szoktam hirdetni előre az eseményt is. De estére esküszöm olyan vagyok, mint egy zombi. És akkor mellette még ott van az, hogy ki kéne találni, hogy akkor hogy működik mondjuk a videók, amiket föl fogok rakni, meg ilyesmi. Mobilizálunk. Oda küldünk. Na. Így milyen erőm van? 1,99. Ez a játék akkor hülyeségeket mond, hogy ez észreszejtő. Na, de végre legalább skirmisherbe vagyok. Végre valahára. Jó, közben az üveggyárak is elkészülnek. És technológia... Vagy nem technológia... Ó, manufaktúra? De csak Timbuktuba? De Timbuktuba nekem semmi manufaktúrám nincsen tudomásom szerint. Mondjuk ez nem igaz. Jó, mert akkor azt még akkor megnövelem ott szerintem még egy kicsikét. És akkor az ott jó lesz. Jó lesz az ott. Egy plusz 10%-kal, hogyha több jön a manufaktúrákból, akkor az úgy egy nagyon király dolog. Na, közben itt a háborúval mi újság? Még el se kezdődött. Na jó van. Hölgyek, urak, tartok akkor tényleg egy kis szünetet. Várok vissza mindenkit a következő streamemre. Shots per kb. 10-15 perc múlva fogom kezdeni. Szóval, köszi szépen. Várok vissza mindenkit, aki meg nem tette, az kövessen be itt a TikTokon, ez a sorozat TikTokon készül, ott van a YouTube csatornám is, egy magyar sorozattal is ráadásul, már oda is iratkozzatok föl, hogyha érdekes lehet. Szóval mindenkinek köszönöm a figyelmet, visszatérek egy 10-15 perc múlva, addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!